Kedves barátaim, egy másik nagy példaképemmel és mesteremmel ülök itt. You're my rabbi, you don't know that you're my rabbi. A rabbin vagy, nem is tudsz róla. Rabbi Simon Jacobson rabbi, itt vagyunk Crown Heights-ban, a házában, volt olyan kedves, hogy fogadott. Thank you very much for letting me into your home. This is where the magic happens. Itt történik a csoda, ugyanis Rabbi Jacobsonnak 14 shiur, 14 órát ad egy héten. You give 14 shiurim, you just explained to me, 14 shiurim a week, 14 tóra órát tart a héten. How does it feel to be a celebrity rabbi, or you reach so much audience, olyan sok elérésed van? Milyen érzés, hogy csinálod? I feel humbled, I feel honored, and I feel above all blessed that God gave me the tools and the skills. Nagyon szerény, igyekszem szerénységgel, megtisztelő, és örülök, hogy Isten megadta ezt a lehetőséget. And I think the best way to put it is to see we are channels of a higher truth in this world. Mindannyian csatornái vagyunk egy fentebb való igazságnak ezen a világon. And I say that to each of us, myself, ezt mondom yourself, magamnak, mindannyiunknak. everybody. That we are here to channel something greater than ourselves. Valami olyasmit kell lehozzunk erre a világra, ami nagyobb nálunk, nagyobb mindannyiunknál. And that also helps keep you a little humble, so it doesn't get to your head. Ez ne szálljon az ember fejébe. Ne szálljon az ember fejébe. Rabbi Jacobson, people may know or may not know about you. Sokan nem tudják, vagy sokan tudják róla, that you are one of the chosen few. Te voltál az egyik azok kiválasztottaknak, aki a Lubavicsi rebének a beszédeit fordította, that you have been transcripting the rabbis, nem fordította, nem leírta a Lubavicsi rebbe szövegeit. Just a little background, egy kis háttér ehhez. A Lubavicsi rebbe gyakran beszélt, sokszor órákon keresztül. The rabbi used to speak for hours, many times, sometimes more than once a week. És nagyon sokszor szombatokon és ünnepnapokon, amikor nem szabad elektromos vagy elektronikai eszközöket használni, many times on holidays and Shabbat, where you can't use electronic equipment or recording. Most beszélünk a 80-as, 90-es évekről, 80-as évekről, stb. Úgyhogy hogy történt ez? Mi volt a process? What was the process? Hogy történt ez? Mesélj erről. Mi van akkor, hogyha a rebbe beszél sábeszkor, 4 órán keresztül, és utána ebből kéne valami írásos emléket hagyni? What happens when the rabbi spoke, so let's say 4 hours on Shabbat, when you don't have a recording, and you need to have a printed material, written material after? So you have to use your head. A fejet kell használni. Because you can't take notes. Mert nem szabad írni, ugye szombaton tilos írni. And no, as you said, no electronics, no nem recordings. szabad hangfelvételő eszközöket. So the challenge is, how can the mind retain, let's say, 4 hours, which are, just for the record, 4 hours on paper is 80 pages. 80 pages. Szóval a kérdés az, hogy tud az agy ennyi információt befogadni. Körülbelül 4 órányi beszéd, az körülbelül 80 gépelt oldal. So briefly, people think it's like a miracle. You know? Emberek azt hiszik, hogy ez valami csoda. I think it's a miracle. Én is azt hiszem, hogy ez egy csoda. Because we didn't just write down highlights. We wrote 80 pages. Mert nem csak kiemeltük a rebbe beszédének a lényegét, hanem szó szerint leírtuk word by word, like verbatim. Exactly. Szavanként minden szót, amit a rebbe mondott, ezt meg kellett jegyezni, memorizálni kell. So I'll tell you a secret of how the mind works. Elmondom a titkot, which may be a good secret for students, no, listening in school or whatever, ez egy jó eszköz. Na, még többet is mondok, iskolába vagy egyetemen, hasonló. Not just a secret for students, it's a secret for husbands and wives. Ez jó titok a férjeknek, feleségeknek is. It's a secret for parents and children. Szülőknek, gyerekeknek. It's the art of listening. Ez a figyelés tudománya. Figyelés művészete. People think memory is just the power of the intellect. Emberek azt gondolják, hogy az emlékezés az intellektusnak az ereje. It's the power to listen. De igazából a hallgatásnak az ereje. Or even more specifically, the power to absorb. De igazából a befogadásnak az ereje. So look at in society who remembers things best. Nézzük meg a társadalomban, kik azok, akik legjobban emlékeznek dolgokra. Children. Gyerekek. The stories, the songs, the experiences. Történetek, zenék, dalok, versek. Remains etched in our psyches forever. Yeah. Az benn marad a pszichénkben egész életünkben. Because you see, a child is like a dry sponge. Egy gyerek olyan, mint egy száraz szivacs. A dry sponge absorbs everything. A száraz szivacs befogad mindent. Adults are like a wet sponge. A felnőtt olyan, mint egy nedves szivacs. So there's so much you can take. Yeah, they already have information. Már van bennünk tudás, már van információ, már van véleményünk, and prejudices, és előítéleteink, and biases, stb. So you already dilute
And it somewhat distorts the information entering. És ez némileg megváltoztatja és leszűri azokat az információt, amik befogadunk. So when we listen to the Rebbe, we had to become like empty our minds. Amikor a Rebére figyeltünk, amikor beszélt, ki kellett ürítenünk az agyunkat. Suspend all our previous preconceived notions. Felfüggeszteni minden korábbi tudásunkat egy adott témáról. And be like the dry sponge of a child. És olyannak lenni, mint egy száraz szivasnak egy gyerek. And the more you do that, the better you retain. És minél jobb vagy ebben, annál jobban tudtál emlékezni. And how does that work in practice? How do you clear your mind? Hogyan lehet kitisztítani az embernek az agyán? You don't allow yourself to process the information you hear. We adults, we process. You hear something, you right away fit it into your box. Azt mondja, nem szabad az információt hagyni, hogy feldolgozza az ember. Ugye amikor felnőttként hallgat az ember valamit, akkor az agya feldolgozza. Yeah, so the key thing is not to process and just listen. Just listen. You know, let's say you're talking before about husband and wife. Your wife is telling you something. Instead of processing and giving her an answer, listen to what the person is saying. Nem szabad feldolgozni az információkat, az előbb beszéltünk férj és feleség példájáról, egyszerűen csak figyelni, és nem pedig feldolgozni az infót. It's not easy to do. Ez nem könnyű. Because especially if you don't like what you hear, mert hogyha nem szereted, amit hallasz, ha nem tetszik, amit hallasz, or you have a different opinion, vagy más a véleményed esetleg, so you want to bring your own azt is be akarja vinni az ember, be akarná vinni az ember. So the challenge is how you get clean your mind. Now to do that, we needed to feel that what the Rebbe had to say was so important. And since there are no notes, if you don't remember it will be forgotten forever. És ami segített ebben az az, hogy az ember tudja, hogy ha nem jegyzi meg, amit a Rebbe mond, az el fog veszni, hiszen nem voltak jegyzetek. Tehát ha bármit mondott a Rebbe, azt meg kellett jegyezni, máskülönben elvész. I'll just give you an exercise that everybody egy jó feladat, amit mindenki el tud sajátítani. I've tried this with I did this with over a few thousand people in small groups. Ezt kipróbáltam kisebb csoportokban, de több ezer emberrel már az évek során. Take any book you like, a book. Fogj bármilyen könyvet, amit szeretsz. And the goal is to read any page you want. Próbálj meg elolvasni bármelyik oldalt egy bármilyen No time limit. Bármennyi idő alatt, nincsen időkorlát. Right? And then, after you finish, close the book and write on a piece of paper what you just read. Utána csukd be a könyvet, és írd le egy papírra azt, amit olvastál. And let's see how much you captured. Nézzük meg, hány százalékára emlékszel annak, amit olvastál. Not verbatim, word for word. Akár nem is szó szerint, de legalább az ötletek. Flow of ideas. And I always ask people before we begin, what do you think you're going to do? 10%, 50%? Mindig megkérdezem embereket, szerintetek hány százalékot lehet? So most people say 70%. A legtöbb ember 70%-ot mond. At the end, nobody gets more than 60%. Általában az emberek körülbelül maximum 60%. And the smarter the people, the less they get, because they think they understand it so well. És minél okosabb egy ember, azt gondolja, annál többre fog emlékezni, annál kevesebbre emlékszik. Then I ask everybody, give the book and what you wrote to somebody else to evaluate. És utána megkérdezem, megkérem, hogy adja át a jegyzetét valaki másnak, aki felméri, hogy mit sikerült leírni. And the guys that did it fastest, the people that did it the fastest, are the ones that the percentage is the lowest. És aki a leggyorsabban csinálta, általában az emlékszik a To legkevesebben. the point that some people actually wrote something that contradicted what it said in the book. És olyannyira, hogy sokszor az emberek olyat írnak le, ami tökéletes ellentetje, amit olvastak. And when I asked them, how could you do that? És amikor megkezdem, ezt hogy lehet? So they said, I didn't agree with it. Azt mondja, hogy nem érte fel egyet, that wasn't the exercise. De hát nem ez volt a feladat. They didn't even listen to what I said. Bring their own bias. Bring their own, right, és beviszik a saját, az so emberek try that out, and próbáljátok ezt ki. And the second time around, you'll always get better. És nézd meg, másodikra már jobb leszel. Because we think we're smarter than we are. Mert azt gondoljuk, hogy okosabbak vagyunk, mint aminek valójában vagyunk. We think we're better listeners than we really are. És azt gondoljuk, hogy jobban tudunk figyelni, mint ahogy So once you realize you're not so good, that's when you start becoming better. És amikor azt gondoljuk, amikor az ember rájön arra, hogy nem is olyan jó, akkor lesz jó. So it's humbleness. It's humility. It's humility. Absolutely. Szóval ez tulajdonképpen szerénység és alázat. Listen, there's always a gift and a talent involved. I'm sure. Természetesen van benne tehetség. I was blessed with a talent, but it's also work. It doesn't come automatic. Tehát hál' Istennek meg vagyok áldva ezzel a tehetséggel, de ez nem automata. If I didn't concentrate, it wouldn't have. Ha nem figyelnék, akkor nem. And then the process after Shabbat and Oh wait, so you had the Rebbe was talking Shabbos afternoon. A Rebbe beszélt szombat délután. A couple of hours passed after the speech, let's say. You daven, Mariv, imádkoztál, esti imád, stb. Mire leültél, by the time you got to the piece of paper, mennyi időt telt el, míg leültél a papír elé? Excellent question. The answer is memory begins to fade as soon as you hear it. Az emlékezés az elmúlik. So you have to make a copy of your memory.
all the time. Akkor ezt gyakorlatilag le kell másolni. After the Rebbe spoke his talk, let's say for half hour, miután a Rebbe beszélt fél órát, I made a mental map in my mind. You saved it on your hard drive. Yes, exactly. Akkor lementettem a merev lemezen kvázi. But like a mental map, like memorizing, okay, he spoke about this idea, when he came to this, he made a right turn, and then made a left turn. Amikor emlékeztem egy gondolatra, akkor megnéztem, jobbra ment onnan a Rebbe gondolata, balra ment, stb. Until Shabbat ended, I probably reviewed it 10 or 15 times. Mire a szombatnak vége volt, Sabbatnak vége volt, már legalább 10-20-szor át. So basically I made like a copy of a copy of a copy. Akkor lemásoltam, azaz a fejemben lemásoltam a gondolatot. And what you end up remembering is not what you heard, but what you remember you heard. És amit az ember emlékszik, az nem az, amit ténylegesen hallott, hanem amire emlékszik, hogy hallott. Yeah. So the more you remember what you remember, the closer it's going to be to the result. És minél többször gyakorlod, ezt annál közelebb kerül. And then you submitted what you wrote to the Rebbe. So utána leadták after Shabbat, I made notes of everything. Shabbat után leírtam mindent. Then we do research on the topics. Akkor az adott témakört elkezdtük kutatni. And Sunday I would begin to write the full version of it. És a full verziót azt vasárnap írtuk le. Usually till Tuesday. Általában keddig. Almost day and night work. Ez éjjel-nappal dolgoztunk rajta. And by Tuesday night or Wednesday we would submit it to the Rebbe for review. És kedd este, szerdán beadtuk a Rebének átnézésre. And sometimes we had a lot of questions. És néha a Rebbe sokszor clarifications. Keres tisztázni kért dolgokat, vagy kérdése volt. And by Thursday it was printed a full version, 80 pages or 100 pages. So the Rebbe also worked on this hard. Not every week he edits, but many of them he edited. És nem mindent nézett át a Rebbe, de a legtöbbet átnézte, és akkor csütörtökön már kiment nyomtatásba. Yeah, it changed me as a human being. Ez megváltoztatott engem, mint egy ember. That's the most important. Yeah, because I don't know how my mind would be without that. Nem tudom, milyen lenne az elmém nélkül. I would make it a mandatory need in every school to have children remember like that. Én ezt kötelezővé tenném iskolákból, hogy tanítsák. Because it teaches you to get out of your own way and absorb knowledge beyond yourself. Mert ez megtanítja az embert arra, hogy megjegyezzen dolgokat saját magán kívül, vagy túl You know, and ask yourself, how many people do you know that are good listeners? Kérdezd meg, hány embert ismersz, aki when you come with something on your heart and that's bothering you, do people listen to you? Ha valami nyomja a szívedet, van, aki tud rád rendesen figyelni tényleg? So it makes you a more sensitive person, a more empathetic person, a more compassionate person. Ez az embert érzékenyebbé, szenzitívébbé teszi, és megértőbbé teszi. I think everything I do today, the work I do in helping people and taking the teachings and applying it to life are based on the ability to listen to someone. Sometimes listening is not only to their words, it's sometimes to what they don't say. You know? Szóval sokszor azt gondolom, hogy manapság a legfontosabb, hogy figyeljünk, sokszor nem arra, amit mondanak, hanem arra, amit nem mondanak. That's the story, yeah. Ez a történet. Just one last question regarding this. Még egy utolsó kérdésem ezzel kapcsolatban, hogy first of all, were you exhausted after Shabbat? Was it like total mental, like a squeezed sponge, let's say? Mennyire voltál kikészülve szellemileg egy ilyen beszéd után? It was like running a marathon. Because people were having fun. People were stood at the Farbrengen and they were having fun. Kik ott álltak, mindenki jól érezte magát, but you were like focusing. So it was like running a marathon. On one hand, it's exhausting, but on the other hand, it's exhilarating. Ez olyan, mint egy maratont futni. Persze nagyon fárasztó, de másrészt nagyon felemelő. A real workout, but you know, you feel olyan, like your adrenaline and your blood and everything. És minden hajtott az ember. How many years you did that for? Hány évig csináltad ezt? 16 years. 16 évig. No Shabbos, no Yantev. No Shabbos, this was it. Ez volt minden szombaton, minden ünnepkor. Wow. Beautiful. It was extremely difficult because you need constantly, you know, it's a constant effort. Like I said, running a marathon, you can't stop that 1 second. Ez olyan, mint a maraton, nem lehet egy percre sem megállni. But I felt I was also part of history. És része voltam a történelemnek, ez biztos. Writing down these teachings forever. That's for sure, because I have a book in my house that you probably wrote. Nekem sok könyv van. You see the books otthon, in the background there. Az a könyvből, amiket te jegyeztél le, rabbi Jacobson jegyzett le, amit a Rebbe mondott. So it's just like it's part of leaving a body of work that can help people. Matters of life and death till this day. Hátrahagyni életfontosságú dolgokat egészen a mai napig. Without being too chutzpanyák, nem akarom nagyon megsérteni a Jacobson, de még egy dolgot szeretném, hogy just one more thing I want you to talk about. You run a very successful not just an organization, but you teach online. How did that change your life? Nem csak szervezetet vezet, hanem nagyon sokat tanít online, kicsit hasonlóan. I'm your
minute, like try to copy what you do, én megpróbálom azt lemásolni, amit rabbi Jacobson csinál, csak kicsibe. Isn't that amazing? Nem fantasztikus az a lehetőség, hogy van a technology, I mean, that you could get to all over the world. You have a Talmud in Hungary, that neked van egy tanítványod Magyarországon, that you don't even know, akiről nem is tudsz. Well, now I got to know you. Most legalább megismertem. Thank you. It brings tears to my eyes, to be honest. I feel... Ezt megkönnyezem, hogy őszinte legyek. You know, because the greatest thing in life Mert az életben a legjobb dolog is to discover your mission, your calling. Az embernek felfedeznie a küldetését. Why am I here? Miért vagyok itt? And I feel that I've discovered why I'm here. És szerintem felfedeztem, hogy miért vagyok itt. I was blessed with the skill of communication and empathy. Isten megáldott egy kommunikációs tehetséggel és megértéssel. Sensitive to the human condition. Hogy érzékeny legyek az emberek számára. And to me, I always was taught. I learned it from the rabbi. I learned it from my father. I learned it from those. Mindig tanítottam, ezt tanultam a rebétől, ezt tanultam az apukámtól. That we're here to serve. We're not here to just take care of our own needs. Hogy azért vagyunk itt, hogy szolgáljunk, és nem pedig azért, hogy saját magunk szükségleteinkre. So as much as impact I have, for me, it's like this is why I'm here. I feel. Azt gondolom, hogy ezért vagyok itt. A few months ago, I had heart surgery. Néhány hónapja volt egy szívműtétem. I'm all well. Hál' Istennek, jól vagyok. The morning after the surgery, másnap reggel a műtét says to me, why aren't you resting? Azt mondja az orvos, hogy miért nem pihenek, miért nem nézek tévét, why are you on the phone? Miért beszélek a telefonon. I said, God put me in this world for a reason. Isten azt mondta neki, Isten nem véletlenül helyezett fel a világra. If I start taking it easy and watch television, hogyha elkényelmesedek, tévét nézek, I don't want God saying, I don't really need you in this world anymore. Nem akarom, hogy Isten azt mondja nekem, azt mondja rám, hogy nincs rám szüksége többet, és majd kivisz ebből a világból. That's a smart thing, actually. Ez egy fontos üzenet. I said, I have to make sure that I'm needed, that you're needed. Yes. You're not just needy. And he said, that's great, I'm going to share it with other patients. Azt mondja az orvos, ez fantasztikus. He says, you never watch television? I said, I watch when I watch when I want to watch, not when I have to watch. Én akkor nézek, amikor akarok, nem pedig akkor, amikor kell. So I feel touched by the fact. Köszönöm, meg nagyon jól Hungary, my book was just published in Croatian. Az egyik könyvemet éppen vagy fordították horvát nyelvre. So I see this as the fulfillment of the great prophecy of Isaiah. Ezt úgy látom, mint Jesaja próféta egyik híres proféciáját. That the day will come, hogy eljön a nap, there'll be no more evil and destruction. Amikor nem lesz gonoszság és pusztítás. The world will be filled with divine knowledge as the waters cover the sea. Mert a világ megtelik Isten tudattal, ahogy a föld medre, vagy a tengermedre megtelik vízzel. So I don't know what he was thinking at the time. Nem tudom, hogy mit gondolt Jesajás próféta. There was no internet. Mert nem volt még internet. That's why he was a prophet. De ezért volt próféta. But today when you see the internet and the ability that, we could sit here right now and 8 billion people could potentially watch this. Hiszen itt ülünk, és akár 8 milliárd ember láthatja ezt. And everyone listening can share with others. That's why I commend you for using these platforms and tools. Köszöni nekem, hogy ezt használom ezt az eszközt. Because that's why it was created. Ezért teremtette Isten. In order to use it to bring a kind word, a word of an insight, an inspiration, empowerment. Hogy inspirációt, kedvességet hozzon a világba, nem pedig szemetet. I see my mission. So we're in the same business. We're the elephant with the mouse, like we're yeah, but mint az elefánt és az egér együtt. Most important, we are all links in a chain. De mindannyian láncszemek vagyunk egy láncban. Like they say in the butterfly effect. Hogy a pillangó effekt. A butterfly flutters its wing here in New York. We're now in New York, and it creates de itt van a pillangó effekt. Typhoon in Singapore or in Hungary. Or in Budapest. I don't know if there are typhoons. I hope not. No, but the point is that, and there were also an extension of all the generations before us. Van egy hosszú generációs láncolat is mögöttünk. And every one of your listeners is a link in this chain. Mindannyian tagjai vagyunk ennek. Everyone has their sphere of influence. Mindenkinek van a And befolyási. you can bring a message, what they call pay it forward. We pay it forward. Hogy mi előre törlesztünk. Yeah, to continue the sharing with others and feeling that we are all channels for this beautiful. Előre törlesztünk másoknak, és mindannyian csatornái vagyunk ennek a fontos missziónak. I'll say one more thing. Még egy dolgot mondok. I always love to think of every one of us is like a indispensable musical note in a large cosmic symphony. Mindannyian egy fontos dallamjegy vagyunk egy kozmikus szimfóniában. Wow. And each of us has to play our music because we each need each other and each one of us is needed. És mindannyiunkra szükség van, mert mindenkinek szükség van a másikra, és mindenkire szükség van. Thank you very much. So I'm honored to be playing music with you. Thank you.
Have a good Gibeon to you. Thank you very much. Good blessed year to Thank you you. and to Good everyone. Gibeon to you.